ilyen dolgunk ki volna. Nem volt az igazi vízből. Harmat ellép, kettő minden visszadott kívül. Egy megmaradt. De az baszki, nincs egy hónapot, az akkora, mint a medve. Azt meg is hagyom aztán. Hát miért van? Kurva gyönyörű baszki. Ha persze annyi szája mindő végül neki jutott. Hallod, akkora választék van. Elkészül a igló, mindenki leletudod egy gatyára, és nyomás Lipire! Milyen is gatyára, lipire? Vezettem csak, ne földre szépen beszélje a vizet. Küldjük a hóba. Ha valakinek nem tetszik, mert Akkor Dunába mehet a tóba. Dunába is. Valamit, amikor... Mikor? Törött ezt a Kettőbe. Még akkor nem is Mi ez már? A tapasztalmesterek. Na! Fönt?